Ma az első leckével fogunk megismerkedni. Annak a címe a kémia tárgya és jelentősége. A kémia a természettudományok csoportjába tartozik. Természettudományok még a fizika, biológia, matematika, földrajz és ugye a kémia. Általános iskolában ezekkel a tantárgyakkal mind foglalkoztok. A kémiára jellemző, hogy kísérletekből bizonyítják bizonyos alaptörvényeket, ezért a kémia kísérleti természettudomány. A kémia az anyag szerkezetét, tulajdonságait, változásait és a változások törvényszerűségeit tanulmányozza. A kémia eredményei jelentősen hozzájárulnak a többi tudomány fejlődéséhez, ezért központi helyet foglal el a természettudományok között. A kémia lehetővé tette nagyon sok tudománynak a fejlődését és az új anyagoknak az elérését. Manapság nincs olyan gyár, olyan üzem, amiben ne foglalkoznának kémiával és ne lenne laboratórium. Ennyi bevezetőként, találkozunk legközelebb. Sziasztok!